Hallóztok gyerekek! Én Kevin vagyok, és itt a Ramcsi, hogy veszünk videót a FNAF-ról. Na, indítatod, Ramcsi. Indítatod. Első rész. Én már most vélek, ki fogom ejteni a kezembe a kamerát. Szikasz hogy? Hogy ott itt ez a nyíl, ezt ha megnyomod, akkor a kamerákat felveszed. És itt vannak a mi kis barátaink. Várj. Azokat még ne használd. Menj ide. Kapcsold le azt a lámpát. Nyom meg ezt. Jaj, én meg itt a kamerát. Nyom meg. És akkor, hogy nyomja ide a 3-as kamra. És akkor nem ez, itt várjunk, nem, itt a kamegy, itt van a Foxkánk. És akkor nézzünk vissza ide. Mert hogy veszi a hangot. Itt semmi érdekes nincs. Őket nézd inkább még először. Nem, ide és ide nézzél majd. Őket nézd, meg őt. Még. Kíváncsiak, hogy hallani fogom ezt a Foxitó. Hé! És én? Jó, akkor te hallgatod. Nem akarok hallgatni. Hallgatni is akarom. Games. Jó, akkor vedd ki a filmből. Nem hallgatom neked. És akkor várj. Ramcsi, le kéne kapcsolni az izét, a beszélgető telefont. Csak, mindegy, adjuk. Várj, menj ide a kamegyre. Nyomj ide. Meg egy szent a kamerát, és akkor ide. Jó, nem ment el senki, nézzük meg Foxit is. Hogy ő is nyugodtan van, akkor kapcsolod le. Nem. Még megy a telefon, meg áll. Igen. Oké. Akkor addig még nyugodtan lehetünk. Háj. De attól még nézheted Foxit, meg a többieket. Foxy nem. Jó van. Foxy még ringt a kávé. Eh? Hallta dadadamt már. Tudom, nagyon ritka. Lehet, hogy Foxy. Yes, szaszam jön ki. ki fog jönni, hogyha nem nézed. Dan. Na, dadadam mozik. Nem. Nem, azt hittem. Jó van. Ki kéne kapcsolni a kévék. Szóval. Na, inkább. Jó, majd ki lesz kapcsolva. Addig mi amúgy is hangosabbak vagyunk. Meg a játék is hangosabb szerintem. Nem veszi a hangot. Na, vénykedjünk csak. És akkor várjunk, nem ment senki? Oké. Remegek. A kezem nagyon remeg. Félek. De szar gyerekek. Ja. Freggy megvan. Meg hát ott. Bonicika. És ott van még. Igen, Freddy, igen. Fú, hogyha Golden Freddy megjelenik, akkor rögtön vedd fel a kamerát. Mert az akkor úgy tűnt köcsög. Beszortam. Úgyhogy lett jó csak a kamera. Én szóval kezdek szállni. Jó van, nyugika. Hé, ott a cupcake. Kupkák. Ja. Hé, közelítsünk rá a szegény cupcake-re. Kis cupcake. És akkor várj. Nézd meg a kamerákat előbb. Nem ment senki. Bóni és Csiká is, nézd meg. Nem, a kamerában kéne, hogy ők hol járnak. Akkor Bóni szerintem valahol folyosón lesz. Itt van valaki. Az csak Freddy. Egyedül maga. Ide nézz erre a kamerára. Itt van Bóni, akkor Csikát nézd meg itt a folyosón. És akkor nézd be ide. Akkor ide nézz. Kameradi. Itt kell lennie a Csikának. Camera disc audio.
Nézd meg a kamerákat. Nézd oda, világíts oda. Jó, nincs ott. Hú, félek. Jó van, menj el innen a konyhából. Menj. Nézd a kamerákat is. Főleg Foxit. Innen kapcsoljál már. Jó van, nézd a középre, ott még mindig Bonnie. Jó van, akkor nézd meg a konyhát, a WC-ket. Jó! Csíka. Nyomd meg Freddy orrát. Hallottad? Hallod? Én ugye? Nem. Hát ebben nem lett be rakva francba. Pedig jó is lenne, hogy Csika elment. Nézd meg a folyosót. A folyosót. Bonnie, valami van. Zárd le! De jó. Elromlott, szerintem vedd fel a kamerát, és akkor kiderül. Akkor nézd Bonnie-ra. Rá a középre. Középen van, nem ott, abban. Jó. Hú, nézd is emelem. Még már 4 óra. Oké. Jó van, oké. Hú, Bonnie még közelebb van. Jó van, hagyjuk. Világíts. Bonnie elment! Nézd a folyosóra. Bonnie a sarokba, zárd le. Ne félj. Jó van, Csika elment. Jó, szerintem ez a 34 óra. Nem fogjuk kibírni, lehet az első éjszakát se. Legközelebb én fogok játszani, és az lesz a baj. Bonnie, Csika, zárd le. Nem fogjuk kibírni. 5 óra. 25%. Ne használd többet a kamerát most már csak. Ne világíts se. Jó, akkor. Inkább zárjuk le, mert nem világított. Nem világít, zárd le. De kapcsold le a lámpákat is. Ott nincs. Jó van. Hány százalék? 16. Jó, ezt már csak kibírjuk, nem? Jó van, megpróbálhatjuk. Na jó, gyerekek. Jó van, ennyit. Nem merkek. Inkább ne próbálják ki. Nagyon ijesztő. Jó, hagyjuk. Csak reménykedjünk. Ja, kibírjuk. Amint elment az áram, nem mozdulj. Oké. Most add így az egered. Add így. Hagyjad ma az egeret. Na jó, ezt már tényleg ijesztő. Fordulj el inkább a másik irányba, hogy nem látjuk Freddyt majd. Amint zik. 2% jó van ennyi. Ennyit erről. Vedd ki fülhallgatót. Szerintem. Nem. Jó, kiveszem. 6 óra! 6 óra! Kibírjuk, gyerekek! Sikerült, gyerekek! Jó, oké. Na, most ezt is tudjuk. És majd jelezzétek. Your night counters is not reset. You can't the night after you click a green flag. Ja, oké. Jó, ez az egy night volt, mert hogy nem töltsük le. Hát oké, ennyi volt. Sziasztok, gyerekek! Sziasztok!